Levi! Úgy érzed, hogy nem jó, majd tacsra, vagy föl nagyot, jó? Nem kicsit te is, Matyi! Akiket tacsra, jó? Vonal nem, rúgd meg a vonal, mert a zombi befutja, rendben? Már hátul, figyelj! Kaput érezzük azért, hogy kapuba álljunk bent. Benni, középen Zsúz, Bence. Helyzet van, nem lép ki, lőjük el. Jó? Támadja, gyere, támadja Lackó, gyere! Hogy van? Bravo, Benni! Gyere Zsombi, kimegy akkor milyen? Kimegy a milyen, nyugi? Hogy van, tedd le! Most ott a Bence Benni! Ott a Bence Benni! Bola meg, próbálom betölni! Miért nekem kell mondani a Zsombi? Beadás! Úgy van! Ne figyelj, Bence! Tamás Karafanya, Gyere! Gól! Csinálja már! Mehet! Gyere már Zsombika! Följebb, Benninek kéne szállni, Benni, Zsús, Benni! Passzra most már! Gyere most! Most! Föl! Passz! Lábra, semmi baj, lábra! Gyere, Benni, közelebb, zárj te is! Bravo, Zsombi! Ez a Zsombi, Próbálja meg nem oda visszavinni! Megint 2 méterre álltok egymással szembe! Mindig 2 méterre van, áruljuk meg a Gergő! Gyere már, menjek érte! Zsombi! Várj a munkát! Most, Lackó megy! Bravo, Marci! Bravo, öreg! Boldi, menjek, Boldi! Menjek a színére! Bence, gyere onnan, Följel, Benni, vissza, Benni az emberre! Figyelj meg! Matyi, visszavétek, Matyi! Gyere, Matyi, szemből, Matyi! Megy az áron! Ez az, Matyi, passz! Gyere, Zsombi! Szemből, hárad le! Nyugi! Hogy van? Várjál föl! Le a vonalra! Mögötted van, Oliver! Benni, gyere! Kapu fele! Jó volt, Benni! Gyerünk szélére, Oliver, Bence! Szélre! Jobbra, Benni, jobbra! Ötös eljárjon! Lackó, előzze már még! Bravo, Levi! Bravo, öreg! Fejj, Levike! Szembe, gyere a Marci! Széle! Bravo, Marci! Told nekem! Gyere, Oli, hozzad! Ennek kapod, befele passz! Megvan, Marcika, megvan! Semmi baj, jó volt! Gyere, Matyi, hátrébb, Matyi! Gyere, Zsolt, gyere, Tani! Gyere, hátrébb! Gyere már, végezze! Megvan! Bravo, Marci! Bence, az elé állj, mert ha ráfejeli, gól! Figyelj hátul! Befele, Matyi, vissza, Matyi! Fordulj meg! Hátrább, Levi! Hátrább, Zsúsbeni! Hátrább egy kicsit! Úgy jó? Oda fogja rugni! Gyerünk, Zsombi, döntsék! Ott meg is van, Levi! Jó meg! Gyerünk már, Lackó! Nyugi Trizna! Fölfele! Szemből, Benni! Megy a Zsolt, megy a Marci vonal mellett. Hogy is van? Álljál rá! Érjük oda, Oliver!
Bravo! Bravo, Marci! Menjél be! Menjél be a zsomra így! Gyere ki, ilyen! Most, menj a vonalra! Gyere, jó az ott! Lövés! Jobbra, jobbra! Bence, érjek oda! Menjél, vegyük át, toljunk be! Hatko! Gyere, labda és hátrán! Hát menj le is itt elő, legyünk belőle! Most figyelj, figyelj! Levi, Levi, figyelj, Levi! Nincs kérés, nem tudja kinek adni! Gyere már! Lövés! Nem volt! Gyere, Bocsa, gyere majd! Sombor, használd, amit... Megyünk! Lövés! És bal, meg! Gyere! Boci, gyere, Boci! Boci is jön. Boci, bemész jobbra a Bence Benni helyére egy kicsit, jó? Boci, bemész a Izi helyére. Levi helyére. Keményen neked. Gyere, Gergő, gyere! Gyere, Bazsi! Gyere, ne forduljak el! Gyere, Zsombi! Gyere, Zsombi! Gyere már följebb, Bence, Olivier! Gyere, Bazsi, tovább! Érjek vissza! Igen, bravo, Boldi! Dani! Gyere, fújj egyet! Levi, gyere, fújj egyet! Mennyi szöget van, Zolcsa, mennyi fejelni? Bacsi! Geri, gyere! Bazsi vissza! Bazsi, középre! Kaptál, Zsombi! Figyelj már ide! Lépjen már felé, Boldi! Boldi, lépjen felé! Gyere, Macsi! Csináld meg! Ég, Macsi! Hogy van, Macsi? Zsombi, keményebben álljak már oda! Macsi, az emberek! Húzzunk egyet, gyere már, te mindjárt te is bemész! Zsombi, jobb kezed, Zsombi! És hozza, gyere! Gyere! Szándor! Macsi! Mehet a Zsombi! Igen! Fölfele! Támadja le! Gyere! Hallod? Mit csinálunk? Trizna! Fordulj meg! Rúg ki bal lábbal a tacsra! Fordulj meg! Támad, gyerünk! Támadja már! Támad! Gyere már! Mit csináltok? Mit csináltok? Nem te őt csinál, csinál csak. Zoli, mi van? Mi van? Fogjál ember! Bazsi lába! Gyerünk már, Zsombi! Keményebben, Olivier! Ott! Gyere, Boldi még! Gyere még! Gyere! Azaz, gyere, csináld! Csináld, bátran, gyere! Föl! Gyere, fasz! Bravo! Bátrabban, és Zoli, csináld! emberi! És! Zoli! Gyere már, Zsombi! Igen! Már! A balra rúg már ki oldalra a labdát! Segíts be, 3! Te fasz! Nem baj, Bence, gyere, hátrébb! Oda, fordulj egy kis passzos Józsberi, menjünk felé! Hagyjunk fel, gyere Zoli! Bence, magassal! Áron, mögötted, 5-ös! Oda, középre! Zoli, gyere már teljes! Hátrébb, Bazsi, igen! Közelebb, Áron! És gyere, Zsombi, gyere! És figyeljek már, gyerünk! És Boldi, kérjél! Jobbra, cserélj helyen, Zoli, gyere följel! Csinálj, gyere! Igen! Gyere, Bazsi! Bátran! Támad le! Gyere fel! Zsombi, emberi!
Középre, följebb, Áron, kicsit följebb. Áron, kicsit beljebb. Áron, beljebb. Az legyen meg. Igen, Boldi. Gyerünk és végezze a Boldi. Ott van már az Áron. Bazsi, kérje. Gyerünk, tegye a Zsombira akkor. Igen. Gyerünk, Bazsi, támad le. Igen. Zoli, menj már be közben, jó oldalt vagy! Zsombi, itt az ember, Zsombi! Gyerünk, fordulj! Zsombi! Ott a zsús! Följebb, Zsombi! Bazsi, fel a fodának! Oda! Ott jó, Áron! Oda fele! Ákos, mögötted van az ember! És lépjek vele! Gyerünk, Zsombi! Még, gyere, Macsi! Igen, csinálj! Fölpassz! Ákos, vissza! Kereszte! Visszapassz! Jobb oldal! Nem passz! Hozzad! Csinálj! Közelebb! Érek, Ákos! Érjek be! Te ne add vissza oda! Ott a Marci! Gyerünk már! Gyere, Marci! Marci, gyere! Fújj egyet! Ákos, itt jobb védő vagyok! Jó volt, öccse. Ákos, beljebb! Ott az ember, Áki, figyeljek mögötted! Jó! Bemész, Zsombi, figyeljek már! Hol a labda? Mit? Gyere! És csináld! Jó, szólj neki, cserélje meg a Bencével! Gyere, Zsombi! Gyerünk, Fej, Beni! Bence, fej! Zoli! Zsombi! Gyere! Jobb védőbe. Ákos, gyere föl! Oda föl! Zsombi! Gyerünk, Zsombi! Föl! Ember, Zsombi! Följebb már! Menj már oda! Tedd le, szidulja meg! Miért nem megyek följebb? Nem mehet el! Igen! Add be, Zoli, befele a kapu elé! Ákos! Mérszögletre! Ott a 3-as! Bence, közelebb! Matyi, egyből kapura! Na! Oda! És gyere, Ákos, támad meg! Gyere! Mor, mögötted az ember! Támad le! Gyere tovább! Gyere! És! Macsi! Jó volt! Nem szaladnám a fiam! Csináld meg! Oda! Fejeld már bele! Boldi, nem kell! Odafele! És! Nyugi! Csináld! És az! Megy rá! Csináld! Visszapassz! Miért nem kéri el, Boldi? Gyere már, Zoli, mi van? Tudod, merre vagy? Gyere, Ákos! Miért nem jövök felé? Menj, nincs ki, miért nyúlsz bele? Itt volt kint már. Hol? Itt. Gyerünk. Ilyet nem is láttam már. Így volt, nem nyúltam volna bele. Csináld meg! És! Gyerünk, Ákos! Gyerünk, Mor! Gyerünk oda! Bátrabban, Boldi! És gyerünk! Gyerünk, Zotya, gyere már, Zotya! Told meg! Gyerünk, Mor! Támadja le! Menjél, Zoli, kapuig! Várd a Benni! Hol el! Nem takadom van a labda, Zoli! Nem takadom van a labda! Ott van már a Mor! Gyere már, mindjárt!
adja vissza! Bence! Igen! Tovább, tovább! Nyugi, nyugi, Gyere, Benni! Ákos! Ott a vigya! Az legyen meg! Befele Áron, Bence vissza mögötted! Bence közel, Mór! Labdát! És gyere, gyere, gyere! Gyere följebb! Fogják kezelni!